Szeretettel üdvözlök mindenkit ismét. Az LPA podcastnak a harmadik részében Boronyák Laci kollégámmal. Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Arról fogunk beszélni, hogy igazából mi a haszna az LPA auditoknak. Ugye beszéltünk arról, hogy mi is az LPA audit, hogy épül fel, milyen követelmények vonatkoznak rá, hogyan lehet lefolytatni papíron, szoftverben, de azt gondolom, hogy talán az egyik legfontosabb dolog, amiről mindenképpen beszélni kell, hogy miért csinálja ezt egy cég. Tehát mi az, ami miatt ezt csinálni kéne egy cégnek, és azért fogalmazok feltételes módban, mert a tanúsító auditok során én sokszor láttam azt, hogy volt a cégnek LPA audit rendszere, amit valahogy csinált, de nem nagyon tudták megmutatni azt, hogy oké, csináljuk, de mi a haszna? Tehát miért csináljuk? Holott ez egy nagyon fontos kérdés az autóiparban, mert ugye minden pénzbe kerül. Maga az LPA audit is kerül valamennyi pénz, mert kell készítenünk táblákat, meg valami minimális eszközöket, ahol már komolyabban veszik, lesz majd szoftver, vagy tablet, vagy bármilyen eszközöket vásárolunk. De hogyha ezeket a költségeket összevetjük azzal, hogy nap mint nap mennyi pénz folyik ki a cost of poor quality, tehát a nem megfelelőségek oldalán a gyárba, azért már nem figyelünk oda, már nincs időnk. Tehát abban a pillanatban, hogy beszeretnénk vezetni egy gyárba az LPA-t, az első szint fog azonnal föllázadni, hogy ő nekik egyébként rengeteg a feladatuk, nekik egyáltalán nincsen semmi idejük, még egy ilyen plusz tevékenységre, ők teljesen fullon vannak. Az az érdekes, hogy a maga az LPA, tehát a kérdéslistákat is megnézzük, tulajdonképpen az első szinten lefedik egy csoportvezető, vagy egy sorvezetőnek a feladatkörét, tehát hogy őnek ilyen megfelelő anyagokat kell a területére kezelni, a megfelelő eszközökkel kalibrálni, tehát hogy nincsen benne semmi újdonság. A dolgozóinak, a kollégáinak ismerni kell a minőség célokat, hiszen ez amúgy a vállalatnak is egy kiemelten fontos feladata, tehát valójában semmi plusz nem csinálnak, csak egy gyors önellenőrzés tulajdonképpen, és itt mindjárt ugye beszéltünk arról az előző szakaszban, hogy ez nem egy több napos, tehát itt sincs megszabva, hogy ennek mennyi időt kell igénybe venni egy ilyen auditnak. Én mindig olyan rendszert vezettem be, ahol egy sorvezető, egy csoportvezetőnek az auditja ne tartson tovább, mint 4 óra. Tehát ha 4 órát egy csoportvezető nem tud arra szánni, hogy egy gyors áttekintés, és nem kell minden mérőeszközt átnézni, hogy minden kalibrált, ami épp egyet véletlenszerűen fölvesz, megnézi kalibrált rendbe, megnézek egy eszköz, hogy karbantartást elvégezték rendbe, megnézem egyik dolgozómnak, hogy a rendszerben tényleg be van-e a képzettsége dokumentálva. Tehát, hogy tulajdonképpen semmi extrát nem kell neki végrehajtania, csak azt, ami amúgy is a dolga. És azt gondolom, hogy ha azt mondja egy csoportvezető, hogy erre neki nincsen ideje, akkor én egyébként valamikor csoportvezetőként kezdtem, tehát azt gondolom, hogy adekváltan tudok erről beszélni, tehát akkor nem csoportvezető, tehát egy csoportvezető felel ugye a dolgozókért, a rábízott eszközökért, a teljesítmény, a hatékonyságért, és ezek a kérdések a biztonságért erről szólnak. Semmi extra nincsen benne. És az a tapasztalatom, hogy amúgy meg nem is rajtuk múlik főleg, tehát hogyha ők megértik, hogy a menedzsmentnek ez egy valódi szándéka, és valóban ők is elkötelezettek, akkor ők végre fogják hajtani, és nagyon gyors eredményeket lehet elérni. Tehát csak mondok egy egyszerű példát, hogy ez egy
egyből egy tréning is, hiszen a sorvezető is, illetve a dolgozók is igen, olyantól folyamatosan figyelik, hogy állnak a területük minőségi céljaival, tehát hogy áll a csapatuk, ők maguk is figyelik azt a területet, hogy nehogy, tehát mert szeretnék, de meg szeretnék nyerni, tehát szeretnék, hogy zöld legyen a területük, tehát így a dolgozók is közben működnek, mert tudják, hogy majd a csapatvezető nézi. Tehát ez egy olyan fajta oktatás lesz, egy ilyen kulturális áramlattá válik az egész történet, hogy plusz energiák nélkül, tehát azt gondolom, hogy a legolcsóbb minőségfejlesztési módszer. Én nem olyan sokat dolgoztam minőségügyben, így nyugdíj előtt, csak 25 évet. Ez még kevesebb, mint fele a karrieremnek. Tehát ezt tartottam a legjobb módszernek, pedig ezt nem kvalitisek hajtották végre, hanem dolgozók, és területvezetők, igazgatók, és itt lesz majd a kulcs egyébként a dolognak, hogy ez mikor tud jól működni igazából. A auditokon én azért láttam egy-két olyan LPA rendszert, ami nem működött. Itt mondtad azt, hogy kialakul egyfajta verseny a dolgozók között, hogy mindenki szeretné, hogyha az ő területe lenne zöld, és akkor oda teszik magukat. Ezen kívül, hogy az egyes területeket külön-külön is kiértékeli egy cég, és azt mondja, hogy ez zöld, ez sárga, ez meg esetleg piros, milyen módon lehet még kimutatni azt, számszerűsíteni azt, hogy mit hoznak az LPA auditok a konyhára végeredményben? Mivel ez nem egy olyan, mint egy 8D-nél, hogy egy adott problémának az adott megoldásáról, vagy annak a költségeiről, veszteségeiről beszélünk, egy idő után nagyon komoly mérhető például a selejtbe, tehát én most nem mondok cégneveket, tehát amikor legutóbb, ahol dolgoztam, elkezdtünk egy pilot területen, tehát nagyon drámai és gyors változások történtek csak azon a területen, abban a pár hónapban, ahogy elkezdtük ezt az auditot végrehajtani. A csoportvezetők borzasztó elkötelezettek voltak, és elkezdtek egy kicsit más szemmel látni. És most mondok egy olyan, ami talán nem pénzre fordítható, ugye nagyon sok cégnél, a autóiparban van, minden héten van egy audit. Most ezek az emberek, ezek ilyen tűzben edzettek lesznek, tehát én magam is voltam, hiszen én is auditor is voltam, hogy oda megy az ember egy dolgozóhoz, és kiszalad belőle a vér, hogy valaki jött, és jaj, mit fog kérdezni, de azok az emberek, akik minden nap tulajdonképpen átélik, és a saját vezetőjüktől, tehát nem lepi meg az a kérdés, hiszen én el szoktam mondani a dolgozóknak, hogy egy jó audit rendszerbe nem kell félni egy külső auditortól, mert itt nálatok senki sem tudja jobban. De az a csapat, amelyik együttműködik és jól csinálja az LPA-t, azoknál ez a kultúra abszolút alapból ki fog alakulni. Tehát mindenféle külön tréning, oktatások vagy bármilyen presszurálás nélkül ki fog ez alakulni. És ahogy mondtad, hogy több területet össze tudsz hasonlítani, és nagyon jól látszik, tehát hogy le lehet mérni egy proaktív módon például, hogy milyen a biztonsági szint a gyárban, hogy kezeljük mondjuk a veszélyes hulladékokat, tehát vagy éppen amelyik kérdést akarunk, és mivel be lehet csempészni, hiszen az ISO 9001-nek a folyamat szempontú megközelítés az egyik alapja. Tulajdonképpen így titokban, vagy nem is titokban, megtanítjuk az embereket, tehát lehet, hogy nem tudja, de hát nap mint nap ő ezt csinálja, hogy a teknősnek a lépésein tulajdonképpen átmegy, és őnek onnantól már teljesen természetes lesz, hogy mi az eszközöknek alkalmasnak kell lenni annak a feladatnak az elvégzéséhez. Úgyhogy ez olyan haszna van, ami valóban nem közvetlen, nem direkt módon, hanem indirekt módon hat a veszteségekre. Egyébként akár ahol vannak például 5-es auditok, ahol látványos eredmények lesznek, vagy auditokon, ahol jól csinálták az LPA-t, nem emlékszem olyanra, hogy egy külsős auditot
talál volna olyat, hogy egy mérőeszköz nincs kalibrálva, hiszen azt egy héten többször megnézik, függetlenül attól, hogy adon a területen nincs semmilyen mérőeszköz felelős nevű beosztott. Tehát, hogy ez a legnagyobb lényege neki, azt gondolom, ez a kulturális szint, ami kialakul. Ha jól értem, akkor nem direkt módon lehet mérni, viszont hogyha mondjuk összehasonlítjuk az eredményeket az LPA bevezetése előtt és után, akkor ott viszont látni kell miba költségekben, belső selejtben, akár vevői problémákban, veszteségekben a fejlődést, és akkor ugyanígy, hogyha van egy beállt LPA rendszer, és egy attól már egyébként beállt mutatószámrendszer, ahol elértünk célokat, akkor, hogyha tovább csavarunk az LPA-n, vagy változtatunk benne valamit, akkor azzal tudunk még. Hadd mondjak még egy plusz dolgot, a probléma megoldást. Tehát, hogyha egy 8D csapatot jól állítanak össze, mondjuk például szerencsés dolog, hogy egy csoportvezető is bekerül abban a 8D csapatban, nem csak mérnök urak ülnek össze és hölgyek egy tárgyalóteremben, és akkor egy csártokat nézekedve, hanem lemennek a területre, és akkor megnézik. Ott a csoportvezető egy olyan felkészült és szinte rendszerben gondolkodó csapattagot nyernek, aki tudni fogja, hogy egy isikavát fölvázolunk, hogy ember, módszer, gép, tehát hogy hiszen ő ezeket megnézi nap mint nap, tehát egy nagyon hasznos csapattag lesz. Ugye én több helyen dolgoztam, nagyon szerettem egyébként a QRQC módszert. Amikor ugye azt mondják, az egy Japánból indult, tudtam legalábbis, hogy ugye a problémát ne vidd el onnan, ahol kell, hanem ott old meg lehetőleg, tehát ne vigyük föl a meeting roomba, hanem próbáljuk ott megoldani, és tulajdonképpen az ottani személyzet, a kollégák aktív tagjai lesznek a probléma megoldása, mert teljesen értik, hogy miről beszélünk, mert valami miatt megborult az a követelmény, és hát ugye az is megint, hogyha az egy olyan probléma, akkor az ismét be lehet építeni majd egy következő LPA frissítésbe. És akkor eljutottunk ahhoz a kérdéshez, hogy miért nem működik, ahol nem működik. Ugye én általában a képzéseken mindig negatív példákkal szoktam élni, mert az könnyebb megjegyezni, de természetesen láttam sok nagyon jó példát is az auditori pályafutásom során, de amikor nem működik az LPA rendszer, akkor az miért lehet? Most ezzel lehet, hogy sok hallgatót fölbosszantok. Mindig, mindenhol egyetlen egy oka van, az a menedzsment elkötelezettsége, mert sajnos nagyon sok helyen úgy működik a menedzsment, hogy nem ismeri a módszert, és valami miatt, vagy vevői nyomásra, vagy valakitől, és akkor elkezdik, hogy vezessük be, csináljuk meg, és az elején nagy lelkesedés van, és akkor szép lassan ez a lelkesedés alább hagy, mert ezek nem olyan megtakarítást hoznak, hogy mint egy újítási rendszernél, hogy most ezen 10 000 eurót tudunk, vagy egy 8D-ben, hogy egy adott problémát tudtunk megszüntetni, hanem pont ezek a széles spektrumon működő problémák, és őnek ott kell lenni. Tehát sajnos azt láttam, hogy nagyon sok felső vezető, értem én is 20 évig festővezető voltam, tehát így mondhatom öngolt is lövök ezzel, tehát nem érünk rá, mert meeting van, mert halasztanom kell, és akkor először is elkezdik delegálgatni, akkor valakinek kiadják, és hát egy kicsit azt tapasztaltam, hogy a dolgok picit úgy működnek, mint a gyerekek, hogy figyelik a szülőt, hogy meddig mehetnek el, és ameddig elmehetnek, addig el is mennek, és azt látják, hogy a felső vezetést ez nem érdekli valójában, vagy csak szavakban, lehet, hogy tele van plakátolva egyébként az egész gyár a minőséggel és a különböző szlogenekkel, de a felső vezető nem megy le a gembába, nem megy oda a területre, nem áll velük szóba, tehát akkor megbukott ez a rendszer, és szép lassan
pont azt csinálják, hogy a felszínen lehet, hogy kiteszik az eredményeket, gyorsan a csoportvezető az asztalnál kitölti a riportot, senki sem ellenőrzi, aztán rendben van, úgyse lesz belőle semmi. Az emberekben fölmerül, hogy hát mennyi mindent elkezdtünk, és ez sem működött. Hát azt hiszem Deming mondta valamikor, hogy a minőség kérdése az nem a satupadnál dől el, hanem a felső vezetés asztalánál. Tehát én ebben mélyen hiszek. Tehát az összes kudarcot, amit ebben tapasztaltam, az mindig az volt, hogy a felső vezetés valami úton, módon, vagy időhiányra, vagy épp jött egy új gadget, mint egy kisgyereknek, hogy vegyünk hörcsögöt, akkor te meguntam a hörcsög, legyen nyuszika. Itt nem szabad megunni, ez csak egy hörcsög talán, de ez egy nagyon hasznos egy eszköz lesz, és tulajdonképpen, ha az egy napja nincs egy felső vezetőnek, hogy lemenjen, megpróbáljon, megértse azt a problémát, megtanuljon beszélni az emberekkel, akkor nem fog működni. Illetve, amit én tapasztaltam, nagyon autokratikus rendszereknél, ahol a szintek csak úgy tudnak egymással kommunikálni, hogy bejelentkeznek egymáshoz, tehát mondjuk a quality mérnöknek be kell jelentkezni a quality managerhez, hogy beszéljen vele, ott nem fog működni, mert itt igen, szóba kell állni a dolgozóval, és nem számonkérően, hanem valóban pozitívan, lehetőségeket keresve, segítve, akkor tud csak működni, hogyha a felső vezetés ebbe elkötelezett, és ott mindig jól működött. De volt olyan gyár, nekem az egyik első dolgom volt, egyébként senkinek nem hívtam oda senkit, csak azt látták az emberek, körbejártam a területet, és minden reggel egyébként a kávé előtt minden egyes táblánál csak megálltam egy kicsit. Nem kérdeztem, nem hívtam oda senkit, még akkor sem, hogyha nem volt rendben valami. Másnapra rendben lett, mert tudták, hogy minden nap megyek. És sokszor, hogy nem szóltam, az sokkal nagyobb ereje volt, mint hogyha ott valakit oda hívtam volna. Tehát ez így, szerintem így tud működni. Tehát a titka. Tehát ahol nem működik, ott a felsővezetés nézzen tükörbe, és kérdezzen meg magától. Nem mástól kell keresni a választ erre. Hát oda lyukadtunk vissza, hogy vezetőség elkötelezettsége gyakorlatilag. Én amikor képzést tartok IATF témában, akkor mindig meg szoktam kérdezni azt a résztvevőktől, mindenkitől általában, de hogyha ilyen vezetőségi képzést tartok, akkor meg kifejezetten mindig ez az első kérdésem, hogy miről szól az IATF 16949, hogyha egy szóban kell megfogalmazni, és akkor ugye elkezdjük a minőségirányítás, szabványosítás, és az ehhez hasonló szavak. Általában mindig lesznek 3 meg 4 szóból álló mondatok is, de nagyon ritkán, az esetek legritkán, vagy az esetek nagyon kis százalékában mondják azt a kollégák, még akkor is, hogyha ez vezetőknek tartott képzés, hogy pénzről szól, hogy profitról szól. És az autóipar az igazából profitról szól, és szerintem, ha ezt az egy dolgot megérti a legfelső vezető, akkor azt is meg fogja érteni, hogy és egyébként ezeket az eszközöket nem azért kell használni, hogy legyen, és meg tudjuk mutatni valakinek, hogy mit csináljuk, hanem mert ettől nőni fog a profitunk. Így van. És hozzátennék egy szót, hogy fenntartható módon, tehát, hogy nagyon sok dolog azért hal, mert nem csak az LPA-nál, hogy fókuszálunk rá, tehát a reaktív a gondolkodásunk, most gond van, most csinálj, most pörgünk rajta, és akkor jön az új, akkor már nyuszika kell, tehát egy újabb probléma érkezett, és akkor állandóan szintet lépünk, és tulajdonképpen nem vagyunk jelen, tehát nem mindig elvisznek az új problémák. Tehát, hogy ez csak úgy tud működni, hogyha ez egy stabil, beépülő, és szinte onnantól magától megy. És akkor eredménye is lesz. Akkor mindig van eredménye. Tehát, hogy ez garantálható eredménye van, és nem külsősök, nem egy válogató cég, nem a vevő, meg nem egy CSL2 oldja meg a problémákat, hanem szép csendben az emberek a napi munkájukba beépítve saját maguk megoldják a menedzsment valós támogatásával.
Kicsit nekem a fő lényeg ennek az egész történetnek. Oké. Picit olyan ez, mint a rendszeres sport, az ilyen apró lépéseknek a rendszere, hogy minden nap csak egy picit kell csinálni, de azt rendszeresen. Az angol nyelvben van ez a szó, hogy habit. Tehát, hogy azok a dolgok működnek az emberben, amíg most nekiállok és fölemelek 60 kilót, és akkor utána másnap megyek a kórházba, mert leszakadt valami alkatrészem, hanem azok, amik rendszeresen, kitartóan végzem, mert azok pláne segítenek abba, hogy ami nem működik, akkor tudok rajta változtatni, és azt gondolom, ezt hívják folyamatos fejlődésnek. Tehát ezért a folyamatos fejlődésnek az egyik legjobb módszerének tartom az LP auditot. Köszönöm szépen, Laci. Azt gondolom, hogy megbeszéltünk mindent, és akkor legközelebb beszélünk majd arról is, hogy és egyébként milyen szoftveres megoldások vannak, illetve az elmúlt években utat tör magának a mesterséges intelligencia, és hogy azt, hogy lehet használni az LPA auditok lefolytatásához. Köszönöm. QFD Group. Your competence is our mission. Follow for more.